Dokumentumfilm a Coca-Coláról. John Steve Pemberton gyógyszerész 1884-ben készített egy Pemberton's French Wine Coca névre hallgató, borból és kokainból álló italt, egy úgynevezett Coca Wine-t, magyarul kokabort. Egy évvel később Atlanta városa és a környező Fulton megye alkoholtilalmat vezetett be, és Pemberton nekiállt egy alkoholmentes változat kidolgozásának. Az új italnak a Coca-Cola nevet adta, mivel élénkítőszerként tartalmazott dél-amerikai kokalevél kivonatot, ízesítőnek pedig kóladiót használt, amely utóbbiban koffein is volt. Az új ital első reklámja 1885. május 29-én jelent meg. First time, first love, oh what feeling is this? Electricity flows like the very first kiss, like a break in the clouds and the first ray of sun. I can feel it again, something new has begun. You can tell all the pieces are starting to fit like the first time you said, share my Coke, and I knew that was it. It's an uncharted sea, an unopened door. You gotta reach out, oh, you gotta explore. I can do anything that life will permit. You can be how it feels. Share my Coke, Coca-Cola is it. Coca-Cola is it. 1899-ben Candler, Pemberton társa $1 két üzletembernek eladta a Coca-Cola kizárólagos palackozási jogát az USA jelentős területére. Az USA második világháborús hadba lépését követően a Coca-Cola Company ingyen üdítőt küldött az amerikai katonáknak. Az amerikai hadsereg műszaki tiszti beosztásban engedélyezte a Coca-Cola alkalmazottainak, hogy frontvonalban is jelen legyenek, hogy ott szolgálhassák ki kólával a katonákat. A cég több külföldi országban is palackozó üzemet alapított, hogy az italt minél egyszerűbben juttathassa el a katonákhoz. Ezzel megalapozta a későbbi nemzetközi terjeszkedését is. Az ital népszerűsége a hazatért katonáknak köszönhetően korábban nem látott magasságokba szökkent. Még az USA világháborúba lépése előtt próbált a Coca-Cola Company szirup koncentrátumot szállítani Németországba és az elfoglalt területekre. De a felmerült nehézségek miatt Max Kies, a német Coca-Cola palackozójának igazgatója inkább kifejlesztett egy új üdítőt, a Fantát. A Coca-Cola már annyira elterjedt a földön, hogy számos kiegészítőt gyártanak a mintájára. Például poharakat, tányérokat, játékokat, párnákat, takarókat. Híres kísérlet a Mentos és a Coca-Cola Light kölcsönhatásának kipróbálása. Annak ellenére, hogy finom és sokan szeretik, a Coca-Colának rengeteg káros tulajdonsága is van. A foszforsav tartalma olyan magas, hogy a fogat is képes feloldani, valamint koszos pénzérméket tökéletesen letisztítani. Az idők során sokan megpróbálták utánozni ezt a terméket, mint ahogyan a legnagyobb vetélytársa a Pepsi is.